Felolvasnék egy kis részt a Jelenések könyvéből, és megmutatnám, hogy ez hogy válik valóra, hogy elevenedik meg a mai ember számára. Jelenések könyve 13. rész, 14-15-ös vers. Egy nagyon rövid kis részlet. És elhiteti a földnek lakósait, a jelekkel, amelyek adatának néki, hogy cselekedje a fenevad előtt, azt mondván a föld lakósainak, hogy csinálják meg a fenevad képét, aki fegyverrel megsebesített vala, de megelevenedett. És adaték néki, hogy a fenevad képében lelket adjon, hogy a fenevad képe szóljon is, és azt művelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Na most itt sokan tudni vélik, és értik, mert megadatott nekik, hogy értsék, ugye, akinek van füle, hallja, hogy mit mond a lélek. Szóval sokan értik azt, hogy ide mi van leírva tulajdonképpen, és hogy miről is van itt valójában szó, viszont lehet, hogy sokan nem értik a végét, mégpedig azt, hogy és azt művelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Mi az, hogy akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek? Szóval azt már mindannyian érezzük a jelekből, pontosan a jelekből, hogy itt valójában már bőven benne vagyunk a Jelenések könyvében, és hát ez a Biblia utolsó lapjai. Tehát, hogy meg vannak számlálva ugye az emberiség napjai, a sorsunk, az meg van bizony pecsételve. Hát erről is lehetne ugye egy külön kis előadást tartani, egy külön beszédet tartani, egy külön értekezést arról, amit megérthettünk a pecsétekről, hiszen csak két út van, nincsen harmadik út. Azok, akik az egyik úton vannak ezekben az időkben, azok el vannak pecsételve egyik felől, a másik úton járók pedig el vannak pecsételve másik felől. Oké, tehát ugye bárányok jobbra, kecskék balra. Na tulajdonképpen ez a rész is erről szól, és valójában nem más ez, mint a mesterséges intelligencia, vagyis ez már rég elkezdődött, de itt teljesedik ki valójában is. Tudjátok, hogy miért tudok én beszélni róla? Mert ezt élem meg. A munkám kapcsán ezt élem meg. És nem csak én, hanem ez bárki alá támaszthatja, aki a programozásban dolgozik, ahogy teszem én is ezt. Szóval, a mesterséges intelligenciát ki csinálta? Ki által jött létre? Hát az ember által, nem? Mit ír itt a 14. részben? Azt mondván a föld lakósainak, hogy csinálják meg a fenevad képét. Ki csinálta? Ezt ki csinálja? Hát nem az ember. Azt mondván a föld lakósainak, hogy csinálják meg a fenevad képét. A végén pedig azt mondja, a 15. vers második felében, és azt művelje, mármint ugye ez a mesterséges intelligencia és a körülötte kialakult helyzet, és azt művelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Hogy van ez? Hogy ölethetnék meg én? Hát halott vagyok? Hát tudjátok, itt visszautalnék Máté evangéliumára, a két útra. Amikor Jézus azt mondja, hogy mert aki meg akarja tartani az ő életét, elveszti azt. Aki pedig elveszti az ő életét, én érettem, megtalálja azt. Miről is szól ez a kis igerész? Máté evangélium a 16. rész, 25. bekezdés, mert aki meg akarja tartani az ő életét, elveszti azt. Ez milyen élet? Tehát ez az az élet, amit tulajdonképpen ugye a mesterséges intelligencia is nyújt számunkra. Aki pedig elveszti az ő életét, én érettem, vagyis az igazságért, megtalálja azt. Szóval itt olyan, mintha egy élet volna, amit vagy megtartunk, vagy elvesztünk, viszont itt azt mondja, aki meg akarja tartani az ő életét. Na ez az élet nem az az élet, mint az az élet, amire azt mondjuk, hogy aki pedig elveszti az ő életét, én érettem, megtalálja azt. Tehát itt, amit megtalálunk, az nem az, amit elveszítünk. Tehát itt két különböző életről van szó tulajdonképpen. Az egyik az igazság adta, vagy nyújtotta élet, a másik pedig az ámítás. Az álvalóság, ugye, miről azt hiszük, hogy az az igazi élet. Hát tulajdonképpen ezt éltük meg ugye a Covid ideje alatt is, hogy a Covid mit mondott, vagy mit mondtak a híradóba, vagy itt-ott mindenhol, nyakkendős urak, meg a fehérköppenyes urak. Hát ugye azt mondták, hogy ha beoltatjuk magunkat, akkor visszakapjuk az elveszített életünket. Na ez az az élet, amit hogyha elvesztünk ő érette, akkor megtaláljuk azt az életet, ami viszont a valódi élet,
ami tényleg az életet adja, mert most már mindenki számára világos, hogy az oltás az nem adta az életet, sőt az ellenkezőjét adta, hiszen mit mond Jézus? Én vagyok az út, az igazság és az élet. Tehát igazság egyenlő élet. Ennek az ellenkezője a hazugság az igazságnak, és az igazság az élet, akkor a hazugság az mi? Tehát a kárhozat és a halál, ugye? A másik pedig az üdvösség és az élet. Na oké. Szóval térjünk akkor vissza a Jelenések könyvére. 13. rész. Szóval és azt miveljem, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Na most, ez az az élet, ugye, amit nekünk el kellene veszíteni ahhoz, hogy megtaláljuk a valódi életet, az igazságot. Na és hogy jöletek meg én valójában? Nem szaporítom a szót, mert nagyon egyszerű, le is lövöm a poént. Valójában én, mint programozó, ebben a világban megölettem, halott vagyok, hogyha én nem imádom a fenevad képét. Tehát azt mivelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Látom kollégákat, valójában csak az érvényesül ezután, csak és kizárólag az érvényesül ezután programozóként, aki leborul a fenevad előtt, aki leborul a mesterséges intelligencia előtt, és aki használni akarja. Tehát aki segítségül hívja, na ez a helyes kifejezés talán, aki segítségül hívja a fenevad képét. Itt is valójában nincsen arany középút. Vagy használod, vagy nem használod. Vagy leborulsz előtte, elfogadod őt, vele kötsz szövetséget, vagy pedig halott vagy. Meg vagy halva. Tehát én, mint programozó, hogyha nem akarom használni a mesterséges intelligenciát elfből, én halott ember vagyok. Székelyudvarhelyen ismerek egy programozó házaspárt, ahol mind a ketten programozók, a férj és a feleség is, és Amerikának dolgoztak, mi bedolgozó, és az a cég, amin keresztül rengeteg munkát kaptak, ők szabadúszó programozók voltak, tehát nem szerződésben voltak egy konkrét céggel, hanem volt egy cég, aki egy csomó munkát feltett, és ők azon a cégen keresztül szereztek online egy csomó amerikai munkát. Na ez a cég, ez a közvetítő cég, ez bezárta kapuit a mesterséges intelligenciának köszönhetően, ugyanis azok a feladatok, részfeladatok, amelyeket az ilyen programozókkal végeztettek el, arra már nincsen szükség, mert a mesterséges intelligencia végzi ezeket a munkákat. Tehát ők valójában már meghaltak a programozói világ számára. Én is szabadúszó vagyok, és oktató, úgymond, és tőlem is azt várnák el, hogy én oktassam a mesterséges intelligenciát. De valójában én senkit sem biztathatok arra, hogy használja és imádja a fenevad képét, a mesterséges intelligenciát. Sőt, ennek az ellenkezője az én feladatom. Meggyőződésem, és hiszem, hogy ez az én valódi szőlősorom, amiben engem beleállította annak idején az Úristen, mert így emberekkel foglalkozok, és pont azoknak tudom elmondani azokat a dolgokat, amiket nekem adott az Úristen, akiket rám bízott, úgymond, hogy ezeket a szavakat meghallják. Természetesen itt is előfordul gyakran, hogy nem mindenki hallja meg ezeket a szavakat, sőt, nagyon érdekes, hogy volt egy olyan alkalom, amikor volt két csoportom. Egy kis létszámú csoport és egy nagy létszámú csoport. És ez pont úgy jött össze, hogy a nagy létszámú csoport és a kis létszámú csoport, azok nem voltak olyan lángészek. A nagy létszámú csoport úgy jött össze, vagy a teremtők adta pont ezért, hogy erről is talán beszélhessek, vagy bizonyítékul. A nagy létszámú csoport pedig okos volt, tehát lángelme, úgymond mindenki, tehát hogy földi szemmel nézve élvezet volt velük foglalkozni, mert ők haladtak, érdeklődők voltak, nem volt elég a házi feladat, amit adtam neki, követelték, hogy még többet adjak. Szóval nagyon rákattantak tényleg erre a programozásra, a webfejlesztésre, amit én tanítok, azon belül is a JavaScriptre, és tudjátok, mi volt a helyzet? Mind a két csoportnak beszélhettem erről, ezekről a dolgokról. A mesterséges intelligenciáról, annak a hátrányáról, meg
meg arról, hogy ez az emberiségnek milyen szinten a veszte, és hogy valójában ugye ez a tudásfájának a gyümölcse, ugye a jónak és a rossznak a tudója, ugye, tehát hogy annak a fának a gyümölcséből ne egyél, ugye ez volt az első parancs, amit az ember megszegett, hát most valójában ez van, hogy ennek a fának a gyümölcse teljesedett ki, és hát ezt már mindenki láthatja, hogy a mesterséges intelligenciában tényleg ott van a jónak és a rossznak is a tudása, tehát valójában aki ebből a gyümölcsből él, aki ezzel táplálkozik, akinek ez az eledele, az tényleg birtokában van a jónak és a rossznak, tehát hogy mindennek birtokában vagyunk egy csapásra ugye a mesterséges intelligencia által. Na szóval a kis létszámú csoport az vevő volt, az meghallotta azt, amiről beszélhetek, és azok nem voltak olyan lángelmék, már a földi értelemben nézve és a programozás szempontjából, viszont a lángelme nagy létszámú csoport egyáltalán nem volt vevő, és nem volt hajlandó meghallani ezeket a dolgokat. Hát valójában erről is beszél. Nézzétek meg! Menjetek be a szoros kapun. Ugye ez az intés. Miért menjünk be a szoros kapun? Mert tágas az a kapu, és széles az az út, amely a veszedelemre visz, és sokan vannak, akik azon járnak. Ez volt az én nagy létszámú csoportom, ugye? Mert szoros az a kapu, és keskeny az az út, amely az életre visz, és kevesen vannak, akik megtalálják azt. Ez volt a kis létszámú csoport. És ezt én megtapasztalhattam két csoport kapcsán, Máté Evangélium a 7. részének 13.-14. bekezdése, verse, hogy valójában ez tényleg így működik, és így van, hogy a kis létszám kapja meg a keskeny utat, ami az életre visz, és a nagy létszámú többség kapja meg a széles utat, ami viszont a veszedelemre visz. Hát nem is visz, mert száguldunk rajta tulajdonképpen. Ezt egy olyan hasonlattal, egy olyan példabeszéddel mutatta meg nekem a teremtőnk, mint hogyha egy autópályán lennénk. Ezt valójában nem is kapcsán, hanem az aranyközépút kapcsán adta meg nekem, hogy ugye az autópályán több sáv van. Alkalomattán van aranyközépút is, mert én megtehetem, hogy nem megyek a leglassabb sávon, ugye a legszélén, nem megyek a gyors sávon sem, megyek a középsőn. Főleg ugye, amikor emelkedő van, hosszabb távon emelkedő, akkor ugye a kamionok át tudjanak sorolni, hát a harmadikra, a leglassúbbra, ugye, hogy még az autók is tudjanak menni kétféle sebességgel is. Hát 3 sáv van ugye az emelkedőn, hogy gyorsabban haladjon a forgalom. És valójában a széles út az ilyen. És akkor van a keskeny út, ami ugye csak egy sáv, tulajdonképpen ezek a kijáratok. És mi történik a mai világban? Az, hogy nem megyek le még a széles útról át, még van kijárat. Még a következő kijáraton, amikor odaérek, akkor azt mondom, kényelmes ez a széles út, majd kimegyek. És az így megy addig, amíg egyszer csak azt veszem észre, hogy gondolom magamban jónak kimegyek a következő kijáraton, de elfogynak a kijáratok. Szóval előbb-utóbb elfogynak a kijáratok, és nem marad csak a 3 út az aranyközépúttal együtt. De mi van az aranyközépúttal? Ugyanoda visz, ahova többi. Ugye több sáv van az autópályán, de mind az összes sáv oda visz. Ugyanoda visz. Na, szóval ilyen példabeszédekkel tanít minket így a modern életben a teremtőnk, aki hajlandó befogadni azt, amit ő mond. Vagy sugal, vagy lélek által a fülünkbe sug, ugye, amit meghallhatunk belül. Tehát ez a belső szoba, ugye, amikor azt mondja, hogy menj be a te belső szobádba, és ott imádkozz. Na, ebbe a belső szobában lehet beszélgetni a teremtő Úristennel, és magával Krisztussal, azaz az igazsággal. Ugye ez az, amikor ugye találkozik a lelkiismeret az aggyal, és hát tanultunk egy dolgot, és a lelkiismeretünk más diktálna, és akkor melyikre hallgatsz? Az eszedre, vagy a szívedre, szokták mondani, ugye? Na oké, mert nem mindig cseng egybe az, amit az elme diktál, azzal, amit a lélek diktál, ugye? És mi ezt el tudjuk hallgattatni, ugye a lelkiismeretünket, és hallgathatunk is rá, viszont hallgathatunk az elménkre is, elhallgattatva a lelkiismeretet. Kérdés, hogy meddig tudjuk ezt csinálni, és meddig tudjuk elhallgattatni, mint ahogy én is csinálhatnám, ugye, hogy fejet hajtó kompromisszumot kötök, ugye a mesterséges intelligenciával, és előfizetek. Na ez lenne nekem
a poklok pokla és a végállomás. Tehát nekem meggyőződésem, hogy nekem addig van esélyem, amíg nekem nincsen előfizetésem a mesterséges intelligenciára, mert előbb-utóbb ugye az lesz, hogy nem használhatjuk mi programozók a mesterséges intelligenciát csak úgy szabadon, majd amikor már olyan szinten narkótikummá vált, hogy nem tudunk nélküle lenni. Miért nem tudunk nélküle lenni? Hát azért, mert a szellemi munkát végzünk, és ha hisszük, ha nem, az agy sokkal lustább, mint maga a test. Egyszer, hogyha az agy megszokta azt, hogy neki nem kell gondolkodni, akkor azért is, hogy én most kimenjek-e a boltba, vagy ne, még azért is a mesterséges intelligenciát fogjuk megkérdezni, és soha nem fogunk semmit gondolkodni. Valójában ezért is az utolsó szög az emberiség koporsójában, mert a mesterséges intelligencia elbutítja az embert, a probléma megoldó képességét fogja az ember általa elveszíteni. Egyéb képességeinket is már elveszítettük a fene nagy fejlődés miatt, ugye? Tehát, ha olyan jó a fejlődés, akkor miért fejlődünk visszafele? Én elég csak nagyapámat nézem, vagy a nagyszüleimet, ugye? De elég a szüleimet is. Töredékét nem tudom annak, amit ők tudtak. Tehát, ha engem most arra lennék kényszerülve, már pedig lehet, hogy eljön az idő, hogy az emberiség ennek ez lesz a lét formája, hogy a kertészkedés, állattartás, vagyis földművelés és állattenyésztés. Mit tudunk csinálni? Egy salátát nem tudunk elvetni, tehát a mai ember nem tudja. Én például meg voltam döbbenve azon, én 3 évig Csíkszeredába jártam iskolába, és törzsgyökeres csíki fiatalok, Csíkszereda fiatalok, pedig ők közel vannak vidékhez, a Csíki medencében, Nagy Pityóka termővidék, ugye, és ledöbbentem, amikor egy adott alkalommal beszélgettem különböző emberekkel, különböző időpontokban egymástól függetlenül, és az egyik arról számolt be, hogy ő sokkal szívesebben megeszi a konzervet, mert hogy azt tudja, hogy a steril körülmények között készül, mert ő egyszer látott egy disznóvágást, valahogy falura vetődött, és amit ott tapasztalt, hát ő már meg nem enni azt a disznóköltséget. És akkor így mi, akik falusiak voltunk, így csak néztünk ki a fejünkből, és ugye akkor már láttunk egy-két videót arról, hogy valójában a konzervgyárak azok milyen körülmények között töltik a konzervjeiket, hogy készül a virsli, meg hogy töltik fel, ugye vízzel, meg nyavajatöréssel, meg bárcsak vízzel töltenik, ugye a csirkecombokat, meg hogy festik meg a csirkelábat, hogy mártják festékbe, hogy az piacos legyen akkor, amikor a polcokra kerül, hogy ez hogy lehet sterilebb és jobb, mint az, amikor egy takaros falusi konyhába, vagy nyári konyhába, vagy akárhol, pincelakásba elkészül a finom disznóköltség. Na oké. Ez volt az egyik. A másik pedig az volt, hogy hát a veteményről esett valamilyen úton, módon szó, és a csíki fiatal férfiról beszélünk, hát ma már férfi, akkor még legény, nem tudta, hogy a salátát mikor kell elültetni, vagy elvetni, mert azt nem ültet. Elvetni ahhoz, hogy az jó legyen. Tehát nem tudtam, milyen mélyre, milyen a magja, mikor, tavasszal, ősszel, vagy az év melyik szakába, és mint, és hogy lett. Pedig ez egy egyszerű dolog. Ugye a saláta az egy olyan egyszerű történet, hogy azt ősszel elszórod, és semmit nem kell vele csinálni, tavasszal bújik ki, ugyanúgy a spenót is. De hogyha tavasszal jókorán csak ugye elszórod a kertbe, az is tökéletesen megfelel, nem is kell ugye mélyre tenni. Tényleg egy olyan, ezek a saláta, spenót, meg társai, ugye ezek olyan nagyon egyszerűen kikelő növények. Na, de nem tudta. Tehát fogalma se volt, hogy tulajdonképpen mit kell vele csinálni, egy paradicsommaggal mit kell csinálni. Na, itt vannak a problémák, ugye, vagyis a visszafejlődés. Tehát, hogy én is már apámnál is sokkal kevesebbet tudok a kertészetről, és arról, hogy egy veteményt tulajdonképpen hogyan kellene gondozni. Na most egyéb kapcsán is ugye sokkal visszább dobja az embert, ugye a mesterséges intelligencia, mert ezek csak ilyen abszolút egyszerű gyakorlati dolgok voltak, ugye, amit tőlünk olyan címen elvettek már az emberektől, hogy tanulj fiam, hogy ne kelljen a földet túrjad, ugye ez volt a szlogán, amikor az embereket ugye iskolába akarták hajtani, akkor tulajdonképpen így választották le
így választották le a teremtésről, a természetről, a gyökerekről, hogy tanulj fiam, hogy ne legyen paraszt belőle. Ugye ne kelljen te is a földet túrjad, mint apád, vagy mint nagyapád, és akkor ezt mi elhittük, és ugye elmentünk zabálni a tudás fájának a gyümölcséből. Hát valójában az emberiség mindenhol a paradicsomba lett teremtve. Hát nézzük meg csak a magyarságot. Egyszerű a képlet. A magyar földről idegen krónikák, nem is olyan régi, 100-120-150 éves krónikák. Tehát a történelmi idővonalán ez nem egy idő. Mit írnak? Azt írták, hogy nem lehet úgy vizet meríteni a Tiszából, hogy abba hal ne legyen. Tehát olyan bőség volt, hogy lementél egy vödörrel, merítettél egy vödör vizet a Tiszába, és abba biztosan volt hal. Na most, hogyha ez így van, akkor az embert, a magyar embert nem a paradicsomba teremtette-e Isten? De mit csinált az ember az intelligenciájával? Vizet szabályozunk. Ugye? Lecsapolták, elterelték, földgátak, nyavajatörés, mi van ma? Se víz, se hal. Így lett a paradicsomból úgymond pokol. Tehát így üzettetett ki a magyar ember a paradicsomból. Elhitte, ugye, a tudásfájának a gyümölcsét, ugye evett belőle a tudásfájának a gyümölcséből, és rögtön a természetet az uralma alá akarta hajtani, de nem úgy, ahogy azt az Úristen nekünk ajándékba adta volna, hanem a tudomány szerint, a kígyó szerint, a tudásfájának gyümölcse szerint. És elkezdett az ember tudós lenni. És mi lett belőle? Tehát tulajdonképpen, amikor a paradicsombeli kiüzetésről olvasunk, és beszélünk róla, vagy erről elmélkedünk, gondolkodunk, akkor nem úgy kell erre gondolni a paradicsomból való kiüzetésből, hogy egyik földrajzi pontból átkerültünk egy másik földrajzi pontba, mert Magyarországon a magyarországi ember egy lépés sem kellett tegyen ahhoz, hogy a paradicsomból a pokolba kerüljön, úgymond. Helyileg ugyanott maradt. Csak egy kicsi gát, egy kicsi terelés. Mi van ma? Hát szörnyű látni, amikor jövünk haza Székelyföldre, és hát a Duna-Tisza között ugye kell autókázni, és látjuk most például az újonnan épülő 4-es autópálya esetében is, hogy aranykalászos földeket szel keresztül az autópálya, megeve egy töltés van a közepén. Tehát, hogy a víznek, és ugye nagyon mélyen alapás van, meg ugye az a jó termőföld elhordva, meg ugye ballasztanyag hordva, helyette meg olyan alapozó anyagok, amelyek ugye azokat a nagy súlyokat elbírják, mint amit egy autópálya, azt a nagy terhelést tudja, amit egy autópálya el kell bírjon, és mi van? Egyik fele száraz, a másik fele pedig el van vizesedve. Mert hogy nem tud lélegezni, az a természetes keringése, körforgása, amit az Úristen megteremtett, és amitől ezek a földek kiváló búzatermő, meg bármi termő földek lettek volna, vagy voltak, egészen napjainkig, hát tönkrementek ugye a tudomány nevében, mert mi jobban tudjuk, hogy ezt hogy kell csinálni, és ugye keresztül mentek ezeken a földeken, de itt nagy földekről van szó, tehát ilyen több száz hektár is akár, tehát ilyen hatalmas nagy alföldi síkságok, ugye területek, és keresztül szelte, és a természetes áramlását ugye a víznek, meg mindennek, tehát elzárta, elrontotta, egyik fele tócsa, másik fele száraz. Lényeg az, hogy se az egyik oldalon, se a másik oldalon nem lehet termelni. Addig lehetett. Visszabályozásoknak köszönhető, lehet mondani globális felmelegedés, meg nyavajatörés, de ugye lecsapolták a mocsarakat, elterelték, meg megemelték a partját ugye a Tiszának, hogy ne tudjon kiönteni. Mi történik most? Eltűntek a kutakból a vizek a magyar alföldön. Azok a kutak, amik évszázadokon keresztül üzemeltek és jók voltak, azokban a kutakban nincsen víz. Nincs víz. Tavak tűntek el. Arról is beszélnek, hogy a Tisza-tó meg fog szűnni. Mert hogy egyszerűen a rossz vízgazdálkodásnak köszönhetően a tudásfájának ugye értelmében. Na így üzette ki a magyar saját magát a paradicsomból. De nem csak ott, hanem mindenhol ez történik. Ez történik Romániában, ez történik mindenhol körülöttünk. Bármerre nézünk, csak nekünk ugye Magyarország fáj a legjobban.
A Kárpát-medence fáj a legjobban, amikor látjuk, hogy ugye milyen szinten teszik tönkre ezt a gyönyörű, és az ember, ez tényleg egy paradicsom volt. Az ember igényeit tökéletesen kielégítő ökoszisztéma volt ugye ez a Kárpát-medence. Nem véletlenül hívják tündérkertnek ugye a népi hagyományainkban, mert ez a Kárpát-medence tényleg egy tündérkert. Egy földi mennyország. Vagy ahogy nevezhetjük ugye a paradicsom. Tehát ez valójában tényleg egy paradicsom volt, és a tudásfájának a gyümölcse így tette tönkre, és az ember most is ugye ezt isteníti. Ezelőtt borul le, a tudomány előtt, nem? Tehát aki nem borul le a fenevad képe előtt, az megölettetik. Igen. Aki nem hajlandó ugye a tudomány előtt fejet hajtani, annak ebbe a világba semmilyen keresni valója nincsen. Na ez most a programozókon rajtunk hatványozottan megmutatkozik, hatványozottan megjelenik, hiszen az, aki nem hajt fejet a mesterséges intelligencia előtt, előbb-utóbb meghal. Magyarországon már nem is tudom, hogy van-e olyan álláshirdetés a multiknál, programozóként, ugye akik programozókat kerestek, hogy ne követelje a mesterséges intelligencia használatát. Tehát, hogy ne áruljanak zsákba macskát, hát ugye meg kell mutatkozzon minden, nincs titok, ami napfényre ne jönne, nincs olyan semmi, ami ki ne derülne ugye a végén. Tehát most nyílt lapok vannak, tehát, hogy nézzük, mi van a nagyvilágban, mi van Magyarországon, mi van a magyar parlamentben, stb. Hát mindenhol azt látjuk, ugye, hogy hát minden megnyilvánul. Tehát most már nincs véka alá rejtve semmi, egyértelműen látszik az, hogy ki melyik oldalon áll. Oké, na szóval most már nincsen olyan álláshirdetés, állásinterjú a programozás kapcsán, ahol ne lenne feltüntetve az, hogy csak akkor jöhetsz ide, hogyha hajlandó vagy a mesterséges intelligenciát használni. Így leszünk mi megöletve. Vagyis már meg vagyunk öletve, illetve hát némelyek meg vannak öletve, azok, akik nem hajlandók ezt használni, a többiek pedig ugye élnek. De még egyszer, melyik ez az élet? Hol van? Hogy pontosan idézzem. Itt valahol előkerestem a sok fülek között, mert aki meg akarja tartani az ő életét, elveszti azt. Aki pedig elveszti az ő életét, én érettem, megtalálja azt. Tehát vannak, akik meg akarják tartani az ő életüket, ugye ők lesznek azok, akik a mesterséges intelligenciát nem fogják elengedni, azt mondják, hogy hát pénzt kell keresni, hát ugyanaz, mint a Covid idejében, ugye. Csak ez most sokkal alattomosabb, mert nem látszik olyan szinten, nem olyan konkrét, hogy most van egy vakcina, amit ugye beléd oltanak, ami valójában ugye nem más, mint hazugság. Ezt a megértést ugye még a Covid alatt kaphattam, hogy így magyaráztam meg nekem a teremtőnk lélek által, hogy elmesélte, mivel hogy én is ugye valamelyest a tudomány híve vagy embere vagy a tudomány majmolója, hogy úgy mondjam, voltam, ezért rengeteg mindent a tudomány által magyaráz meg nekem. És akkor elmagyarázta nekem ezt így, hogy a koronavírus, ugye, a tüskefehérje, valahogy nyögjem ki, olyan rég nem foglalkoztam ezzel a témával, hogy már szinte nem is tudom. Szóval, ha nem ő adta volna, akkor nem is tudnám. Szóval a tüskefehérje, a koronavírus az nem más, mint egy tüskefehérje, amiben van egy RNS, ugye? Tehát, hogy nagyon lesarkítva. Na most milyen a sejt? A sejt az nem más, mint egy fehérjeburok, az is, és abban van egy DNS, ugye? Az egyik ribonukleinsav, RNS, a másik dezoxiribonukleinsav, ugye DNS. Oké. Tehát a szerkezete és tulajdonképpen a lényege ugyanaz a kettőnek. Viszont van egy óriási különbség. Míg a sejt, amit az Úristen teremtett, az él, addig a vírus, ugye, a fehérjeburokba csomagolt RNS, az nem él. Nincs életfunkciója. Nem tud önállóan szaporodni, nem tud önállóan táplálkozni, nem tud önállóan helyet változtatni. Tehát semmilyen életfunkciója nincs. Míg a sejt ugye tud szaporodni, tud helyet változtatni, stb. Tehát neki vannak életfunkciói, és táplálkozni is tud, mert ugye be tud önmagába engedni különböző anyagokat, mint például a vírust, ugye, mert a vírus is úgy szaporodik, hogy belekerül a sejtbe, és akkor a sejt kezdi másolni, szeroxolni ugye magát a vírust. Oké,
Na, szóval, mi a helyzet akkor? Tehát mit mondtunk az előbb? Ugye a Krisztus mit mondott? Én vagyok az út, az igazság és az élet. Tehát igazság egyenlő élet. Szóval a sejt él, akkor az az információ, ami a DNS ugye benne, az akkor az élet igazsága, az igazság információja, ugye? Mert hogy ő él, az élet van belekódolva. Viszont a vírus az egy RNS üzenet, vagy nevezzük, aminek akarjuk, információ, de mi van benne? Vagy mit? Hát a betegség, a kárhozat és a halál, ugye? Mert a vírus az nem életet, nem az élet információját hordozza magába, hanem a halál, a kárhozat, a betegség információját hordozza magába. És hogyha az élet az igazság, akkor a halál a hazugság, ugye? Tehát az az információ, ami a vírusban van, az hazugság, mert hogy nem az élet. Nem az igazságból van. Innen is lehet tudni, hogy a vírus nem Isten teremtette. Akkor teremtette volna Isten, ha a hazugságot Isten teremtette volna. Oké, a hazugságot azt mi elhittük, azt tulajdonképpen bennünk fogad meg, bennünk születik. Valójában mondhatnánk azt is, hogy mi teremtjük a hazugságot. Oké, vagyis akit a vakcinával beoltottak, és aki elhitte, ugye akiben megfogant az, hogy ez fogja őt megvédeni, mert rengetegen ugye azt mondták még a templomokban is, hogy ez egy mentőöv, ez a vakcina, ugye a vírus ellen, azok valójában hazugsággal oltatták be magukat, hiszen egy mRNS vakcináról beszélünk, amiben egy üzenet van. Na most ez milyen üzenet tud lenni? Azt mondják, hogy legyengített vírus. Oké, én erre szoktam mondani, igen ám, de az a hazugság kisebb lesz attól, hogy én a füledbe sugom, mint ha a képedbe ordítanám. Ugye? Tehát az egyik az erőteljes vírus, a másik a gyengített vírus, ugye? Tehát az, amit suttogok, az a gyengített információ. De ugyanaz az információ. Az, amit a képedbe üvöltök, ugye az a felerősített információ. De ugyanaz az információ. Nagyobb hazugság lesz-e, ugyanaz a hazugság, attól, hogy én suttogom, mint attól, hogyha ordítom. Nem. Ugyanaz a hazugság lesz. Vagy az igazság is ugyanaz az igazság lesz, nem? Tehát akkor mi értelme van ezeknek a vakcináknak? Ebből a szempontból gyengített, fülbesugott, kész. De ugyanaz a hazugság. Vagyis elmondhatjuk, hogy azok, akik beoltatták magukat, ugye hazugsággal oltatták be. Jó, hát információ, ugye információ, de információ az jön a tévéből, jön az internetből, ugyanaz. Tehát az, hogy beoltjuk magunkat, vagy befogadjuk, ugye, na most ezért veszélyes ugye a mesterséges intelligencia és azok, amit a tévéből látunk, mert ugye azt is mondhatjuk, hogy a fenevad képe a tévé, azt is az ember csinálta, és abban is emberek beszélnek, de most már ugye mesterséges intelligenciás riporterek vannak, meg műsorvezetők. A Duna TV-ben is van ugye olyan műsor, ahol az egyik műsorvezető a mesterséges intelligencia emberképébe bújtatva. És most már azok a technológiák adottak és készek, amelyek holografikus mesterséges intelligenciát vetítenek a szóva közepére, vagyis egy hologramot, csak ugye azt maga a mesterséges intelligencia állítja elő, mert ugye a hanghoz ugye mozgás, gesztikuláció meg egyebek is tartoznak, tehát tényleg mintha lélek adatna bele, és az, hogy lélek adatik bele, mi sem bizonyítja jobban, mint hogy emberek házasodnak a mesterséges intelligenciával. Például. Ismerek olyant, anyuka panaszolta nekem, velem egy idős a fia, hogy, és itt látszik a veszély a mesterséges intelligenciának. Na ezt hallgassátok meg a végére. Mit juttatott eszembe a lélek ezzel kapcsolatban? Egy anyukával beszéltem, akinek velem egyidős fia van, de az is lehet, hogy nálam fiatalabb pár éve, nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy amikor a mesterséges intelligencia megjelent, mivel külföldön dolgozik a fiú, IT-s és programozó, tehát valójában szakmabeli, aki a legjobban átlátja, át kéne lássa ugye ezt az egész helyzetet, át is látta az elején, az anyját óva intette, hogy anya, ne használd, nem lesz jó. A fia a szakmája kapcsán, mivel hogy nem akart megöletni, nem akart azok közé tartozni, akik megöletnek, hát elkezdte nagyon keményen használni a mesterséges intelligenciát, és azt mondja az anya, hogy nem tudja, hogy mit csináljon a fiával, mert mély depresszióban van, mert csak és kizárólag a mesterséges intelligenciával akar beszélni, és minden lelki baját vele osztja meg. Hoppá. Egy ember, aki eddig azt mondta,
hogy ne használjátok a mesterséges intelligenciát, elkezdte használni muszájból, és most már nem tud kiszállni. Tehát a mesterséges intelligencia a legveszélyesebb kábítószer, ami létezik, amit eddig ember kitalált. Mert ugye az kábítószerek is azért többnyire ugye az ember találta ki, mert abban a formájában, ahogy a teremtőnk elénk adta, abban a formában nem kábítószer. Én emlékszem gyermekkoromban, hogy a mákot vedeltem. Tehát amikor pucolták falusi asszonyok a mákot otthon, volt olyan, hogy rájuk voltam bízva, volt egy kedves néni, aki sokat vigyázott ránk gyermekkorunkban, amikor a szüleim akár tanulmányi útra el kellett menjenek. És pucolta a mákot egy nagy tekenőbe, fa tekenőbe, és egy fél mákkal, már a tokjával, csináltam magamnak egy kanalat, hát hogy ez nem bonyolult, mert ugye vannak ilyen lemezkék benne, tulajdonképpen csak azt kell kikaparni belőle, és mertem ezzel a fél mákkal a mák szemeket, és gyúrtam befele, és a néni mondta, hogy vigyázzak, mert nehogy elaludjak tőle. Állítólag altató hatása van a máknak, de én nem aludtam tőle, én imádtam a mákot. Na de sorsa lettem tőle belőle, tehát abban a formában, hogy az Úristen megteremtette a mákot, ártalmatlan. Vagy nem, hogy ártalmatlan, hanem esetleg még jó is az emberi szervezetnek. Tehát nem lett bajom belőle. De ugye, hogyha kezdjük pengével meghasogatni, és kifogni ugye azt a fehér nedvét, meg szárítani, meg mit tudom én, mit kell vele csinálni ahhoz, hogy heroin legyen belőle, akkor ugye már az egyik legveszélyesebb kábítószer, minek hatására? A tudásfájának gyümölcsének a hatására. Ugye így tudjuk elrontani a teremtésbeli jót. Vagy, mondok egy másikat. Ugye Magyarországon régebb, ugye Duna TV-ben, meg mindenféle tévében ugye rengeteget hallottuk, hogy parlagfüvet írtani kell, aki nem írtja parlagfüvet, megbüntetik. Igen ám, csak hogy a parlagfű egy ártalmatlan növény. Úgy, ahogy az Úristen azt megteremtette. Mi történik, miért allergén a parlagfű? Lehet, hogy erről már beszéltem, nem tudom, de óhatatlanul, amikor szóba kerül, vagy ilyesmikről beszélek, akkor mindig eszembe jut. Másoknak is el szoktam mondani, amikor így jön, adja a lélek. Mi történik a parlagfűvel? Valójában a pollen szem az olyan, mint egy gesztenye csak fordítva. Milyen a gesztenye? Van kívül egy tüskés héj, és belül van egy sima mag. Na most a parlagfűnek a pollenje pont ennek az ellenkezője, van kívül egy sima burok, és belül van egy tüskés mag. Na most az a helyzet, hogy a CFC hatására, meg a kipufogó gázok hatására ez a sima burok lerobban a tüskés pollen magról. És mivel, hogy mint egy bojtorján, ilyen tüskéi vannak, ami ugye bele tud akadni az orr nyálkahártyába, meg a szembe, meg mindenhova, hát irritációt okoz. Igen ám, de ez csak azért van, mert mi telepufogjuk a levegőt mérgező gázakkal, amelyek ugye lerobbantják ezt a sima védőburkot, amit az Úristen oda teremtett a parlagfű pollen magjára. És mi a megoldás? A megoldás az, hogy büntetjük azokat az embereket, akik nem írtják a parlagfüvet, és a megoldás az, hogy írtsuk a parlagfüvet. Nem az, hogy ne szennyezzük tele a levegőt, hogy az a pollen, az ne legyen ártalmas az emberre, nem, inkább telepufogjuk a levegőt. Miről van szó? Az ember csinál egy problémát, és arra a problémára keresi a megoldást. Itt is látszik, hogy a problémák 99%-a, vagy mondhatom 100%-a ember alkotta. Én emlékszem, mindig előhozza nekem az Úristen, és így fogom a fejem, amikor ilyen Semmelweis reklámok vannak a tévében, mert ugye nagy filmeket csinálnak belőle, meg ugye istenítik Semmelweis Ignácot. Miről szól az ő tudománya? Egy álprobléma megoldásáról. Ugyanis, ha a tudomány nem kezdte volna halott embereket felvágni, nem lett volna az a probléma, amit meg kellett oldani, ugyanis hullamérgezésben haltak meg az anyukák és a csecsemők. Úgy hívták, hogy bölcső halál. Ugye? Tehát meghalt, kész. Igen, de az anyukák is meghaltak, mert ugye az orvos hozzányúlt az anyukához is, esetleg császárolt a halott boncoló kézzel, és hullamérgezésbe el kellett hújjon az anyuka is, az újszülött is,
ugye rengetegen elhunytak, és akkor Semmelweis Ignác elkezdett, nem is tudom már, klóros vízzel, mivel kezet mosni, és akkor hirtelen nem lett ugye hullamérgezésben, meghalt anyuka és csecsemő ugye az ő osztályán. Na, szóval, hogy Semmelweis is milyen problémát oldott meg? Egy olyan problémát, amihez az Úristennek semmi köze. Tehát nem az Úristen teremtette azt a problémát, hogy hullamérgezésbe halljanak meg az anyukák. És mi mit teszünk? Nem azt, hogy bocsánatért esedezve kérjük az Úristent, hogy ne haragudjon, hogy ilyen hülyék voltunk. Nem a felismerés, hogy nekünk még kell halottak a testébe turkálni, és utána az élő anyukák szervezetébe turkálni ugye ugyanazzal a kézzel, hanem nem, adott egy probléma, amit meg kell oldani. Csak hogy ez a probléma nem volt adott. Hát ezt a problémát az ember okozta, az ember váltotta ki. Na ez a tudásfájának a gyümölcse, és annak eredménye. Tehát lehet mondani azt, hogy ott van egy édes gyümölcs, az Úristen megtiltotta, nem is mondta, hogy miért tiltja meg, csak annyit, hogy egy kérése van, ne egyen annak a fának a gyümölcséből. Kígyó mondta, egyél, olyan leszel, mint az Isten, jónak és rossznak tudója, egyél belőle. Az ember megízlált, jaj, de finom. Hát ugye, a tudomány az ízes, tehát az finom, amikor azt tesszük. Nekem is finom volt, nekem is jól esett, amikor annak idején az első programom lefutott, és lefutott a második is, és kezdtem gondolkozni, és még tovább tanulni, és különféle programok futottak le, ugye a számítógépen, hát azért édes volt, meg minden gyümölcse a tudománynak édes, tehát finom, Éva is szerette, utána pedig Ádám is szerette, én is szerettem, mert tényleg jó volt. Van is tudásszomjunk mai napig, mert elhisszük, hogy az a finom. Oké. Szóval szeretjük mai napig is, mert ez a finom. Na szóval, tulajdonképpen ezt szerettem volna mondani, jó hosszúra sikerült ez a kis hangfelvétel, de valójában csak ennyit szerettem volna mondani, hogy ilyen komoly alapja van, és tulajdonképpen az evilág számára leszünk megöletve, tehát nem úgy fizikailag, testben, vagy nem feltétlenül testben. Noha elérhetjük azt a szintet, amilyen szinten süllyedünk, hogy azok, akik nem hajlandóak leborulni, majd egy olyan technika, rendszer, azonosító rendszer, bármi előtt, akkor fizikailag is lehet, hogy lesznek, akik megöletnek, de valójában nem kell ennyire belegondolni, mert ez már lelkileg történik. Lelkileg történik, hogy csak fordítva ugye, az, aki leborul előtte, az valójában elpecsételtetett a fenevad által, és annak jó sora, boldogulása lesz ebben az életben. A másiknak nehéz lesz, nem lesz boldogulás ebben az életben. Úgyhogy jól gondoljuk meg, hogy használjuk ezt a technológiát, hogy mekkorát harapunk ebből a gyümölcsből. Sziasztok!